Sziasztok! Most megmutatom nektek, hogyan tudtok megmenteni néhány ügyes praktikával egy már kidobásra ítélt széket. Ennek a Tonett széknek elsősorban az ülőfelületét kell majd újra gondolni, hiszen az teljes mértékben hiányzik. A váz viszonylag jó állapotban van, úgyhogy ezt egy alapos portalanítás után lealapozom. Természetesen, hogyha rosszabb állapotban lévő székkel van dolgunk, akkor fatapasztal javítsuk ki a hibákat, és ha lehetőségünk van rá, akkor alaposan csiszoljuk át a felületet. A megszáradt alapozó rétegre egy úgynevezett kaméleon festéket fogok felkenni, ami tulajdonképpen egy vízbázisú gyöngyház festék, és több színben is kapható, úgyhogy én most a rózsa arany változatot fogom használni. A szék ülőfelületét már előre elkészítettem, méghozzá egy OSB lapból vágtam ki egy kört, és azt utána szivacsal és flízzel borítottam be, és erre fog rákerülni az az anyag, amit én tulajdonképpen rá fogok kárpítozni. Ezt az anyagot választottam ki, mert nagyon tetszenek rajta ezek a rózsa minták, ettől egy kicsit ilyen romantikusabb lesz ez a szék, viszont az anyag maga nagyon vékony, tehát nem alkalmas arra, hogy kárpítozzunk vele, illetve a sárga alapszín sem megfelelő, nem illik ehhez a kaméleon színű festékhez, úgyhogy a mintákat ki fogom vágni, és rá fogom ragasztani egy sokkal vastagabb, kárpítozásra alkalmas anyagra. A textil felragasztásához egy ragasztófátyolt fogok használni, méghozzá úgy, hogy ezt is körülbelül olyan méretűre vágom ki, mint a nagyjából körbevágott mintát, és utána sütőpapíron keresztül közepes hőmérsékleten rávasalom. Aki nem szeretné, hogy a ragasztófátyol a vasalódeszkájához is hozzátapadjon, az alulra is tegyen egy sütőpapírt. Miután az összes minta kihűlt, precízen körbe lehet vágni a kontúrok mentén, és utána ragasztós felülettel lefelé rá lehet helyezni a vastagabb anyagra, közepes hőfokon 20-30 másodpercig vasalva oda fog ragadni. Vasalgatás közben azért elmondom, hogy ez a ragasztófátyol természetesen nem csak pamutvászon anyagoknál működik, hanem akár filcet is ragaszthatunk mondjuk farmerre. Az elkészült textilt most rá fogom tenni az ülőfelületre, amihez tűzőgépet fogok használni, természetesen akinek nincsen ilyen itthon, az szöggel is rögzítheti. El is készültem, nézzük, hogy mutat a széken. Ha szeretnétek megtudni, hogy milyen trendi dolgokat lehet készíteni hobbi technikákkal, akkor iratkozzatok föl a videócsatornánkra.